mesélek vissza se neked, se Katinak. De én most visszamennék Oroszba. Nekem ott nincs semmi, felszámoltam az egész életem, tehát földön futó lenni. Amilyen okos vagy. Kérlek, hogy még egy esélyt. És ezt a bucsánkcsöremmel fel fogok mondani. És egy olyan állás után nézek, ahol nem vagyok kihasználva, és nem vagyok depressziós, síkilegileg. Jó, kapsz még egy esélyt. Hiszen még karácsony van, a megbocsájtás ünnepe. Úgyhogy én azt mondom, oké. De egy szemétséget, vagy egy ilyen beszarts, vagy valamit, akkor vége. Nem érdekel, hogy a vérem vagy, akkor kidoblak, mint egy macskát az utcára. Kezet.